86 karátos. Hol van? Londonban. Nem ismerős? Sült hal Tom Jones délután a rossz kaja, még rosszabb idő, kibaszott Mary Poppins, London! A táskába tettétek a követ? Akkor nyissátok ki, és adjatok ide. Az egyetlen ember, aki tudta az árkódját. Ő volt. Ez sajnos kar. Köp ki a nevét. Jurinov. Boris. Apa, egy furcsa alak egy 84 karátos követ akar nekünk eladni. Orosz akcentussal beszél. Azt a sunyi orosz kurva anyját. Öcsém, hibátlan. A doki talált benne egy félig megemésztett cipőt, egy gumimalacot és egy csillogó 84 karátos gyémántot. Ismer valakit, akit érdekel? Meg lehet.